Petőfi Sándor, 15. március 1848. Magyar történet múzsája. Vésőt soká nyugodott. Vedd föl azt, s örök tábládra, vést föl ezt a nagy napot. Nagyapáink és apáink még egy század elhaladt, nem tevének annyit, mint mink, 24 óra alatt. Csattogjatok, csattogjatok, gondolatink szárnyai, nem vagytok már többé rabok, szét szabad már szállani. Szálljatok szét a hazában, melyet eddig láncotok égető karikájában kínosan sirattatok. Szabad sajtó! Már ezentúl nem féltelek, nemzetem. Szívedben a vér megindul, s éled a félhold tetem. Ott áll majd a krónikákban neved, pesti ifjúság, a hon a halálórában benned lelte orvosát. Míg az országgyűlés ott fenn, mint szokása régóta, csak beszélt nagy sikeretlen, itt megkondult az óra. Tetre, ifjak, tetre végre, verjük le a lakatot, mit sajtónkra, e szentségre istentelen kéz rakott. És ha jő a zsoldos ellen, majd bevárjuk, mit teszen, inkább szurony a szívekben, mint bilincs a kezeken. Föl a szabadság nevében, Pestnek elszánt ifjai! S lelkesülés szent dühében rohantunk hódítani, és kiállott volna ellen ezren és ezren valánk, s minden arcon, minden szemben rettenetes volt a láng. Egy kiáltás, egy mennydörgés volt az ezerek hangja, odatört a sajtóhoz, és zárját lepattantotta. Nem elég, most föl Budára, ott egy író fogva van, mert nemzetének javára célozott munkáiban. S fölmenénk az ős Budába, fölrepültünk, mint sasok. Terhünktől a vénhegy lába majdnem összeruskadott. A rabírót oly örömmel, s diadallal hoztuk el, amin őt ez az öreg hely Mátyás alatt ünnepelt. Magyar történet múzsája. Vésd ezeket kövedre, az utóvilág tudtára ottan álljon örökre. S te, szívem, ha hozzád férne, hogy kevély légy, lehetnél. E hős ifjúság vezére voltam, e nagy tetteknél. Egy ilyen nap vezérsége, s díjazva van az élet. Napóleon dicsősége, te veled sem cserélek.